Kedves hallgatók, folytatódik a Monitor délután, itt a Trend FM-en, Logifresh havi sorozat, ez most már a második epizód. Itt van Katkics Attila, az SBS Konz alapító tulajdonosa, szakmai partnerem, műsorvezető társam, és a mostani téma a szállítmányozáson, a logisztikán túl, az aktuális témán, meg az inspiráción túl, amit ugye Attila minden adásban megígér és hoz is rendre, a generációváltás. És ha a generációváltás, akkor van egy jó példánk, ugye, a KNV Kft. Varga Bálint van itt a stúdióban, aki ügyvezető tulajdonos, és most már második generációs tulajdonos, lehet azt mondani, ugye? Pontos így, Attila? Abszolút, igen, abszolút pontos. Sikeres generációváltás egyik szerintem legjobb példáját hoztuk el ma Andrással a hallgatók részére. Ugye alapvetően mi magyarként egy vállalkozó nemzet vagyunk, és a rendszerváltást követően azért mára már rengeteg igazi gazdasági súlyt képviselő vállalkozás van Magyarországon, hazánkban, és ez nyilván a szállítmányozás, logisztika, fuvarozás világára is érvényes. Azért minden második jellemzően KKV-t érint ez a kérdés, viszont alapvetően csak minden harmadiknak sikerül családi magántulajdonban maradnia, és nem fordulnak az eladás irányába. Ezt a témát vesézzük, úgyhogy szervusz Bálint, köszöntünk a Logifreshben. Tegyük tisztába, generációváltás ugye mit jelent? Ez alapvetően utódlást jelent. Stafétabot átadást. Stafétabot, így van, pontosan a vezetés és a tulajdon sikeres átadását jelenti. Itt mindig nagyon fontos, hogy az összhang és az érdeklődés egyezzen. Mégis azért jellemzően az összhang az, ami hiányozni szokott, és kijönnek azok a bizonyos generációs különbségek, amik között egyébként értékrendet, technológiai hozzáállást, elvárást, szakmai ismereteket szoktunk egyébként említeni. A KNV alapítói, ha nagyon generációzni szeretnénk, akkor baby boomerek, ti viszont testvéreddel együtt viszont Z-generációsok vagytok. Pontos? Hát majdnem pontos. Szervusztok először is, köszönöm a meghívást, és köszöntöm a kedves hallgatókat. Majdnem pontos igazából, ők nagyjából így a boomer és az X generáció határán mozognak, mi pedig a bátyámmal az Y-nak a vége vagyunk. És a név az onnan jött, ugye? A KNV, Koncsos és Varga. Apa, meg édesanyja. Így van. Mikor fogalmazódott meg a szülőkben egyáltalán az átadás gondolata, illetve felkészítettek erre bármilyen szinten benneteket? Hát igen, gyakorlatilag az, hogy ők szeretnék átadni ezt és családon belül majd a jövőben, azt szerintem ők mindig is így gondolták. Tehát gyakorlatilag ami nekünk a gyerekkorunktól kezdve beleláttunk a vállalkozás működésébe, akkor még egyébként nem Gyöngyösön volt a központunk, hanem Markazon, ahol el is indult a vállalkozás, és gyakorlatilag az általános iskolai évektől kezdve integrálva voltunk a vállalkozásba, különböző pozícióba kezdtünk az autómosó műhelyből, aztán a szerelősegédként dolgozhattunk a garázsban, és a többi benzinkutasként, úgyhogy így igyekeztek már az elején belénk injektálni azt az ösztönt, hogy ez milyen jó kis vállalkozás, és hogy miért jó ez, hogyha az ember a saját maga ura lehet, és hogy milyen a munkavilága. Úgyhogy így gyakorlatilag a pozíciókat sikeresen végig tudtuk járni egy nyári munkák alkalmával. Nyilvánvalóan a gimnáziumi évek alatt ott már több időnk volt rá, és ott már az irodai munkában is részt tudtunk venni. Ez is szépen beleívódott a mi vérünkbe is, hogy a logisztika az egy olyan pálya, ami nekünk is abszolút fekszik. Az a benfedesek tudják, hogy a KNV ez mekkora. Ugye 15 milliárdos árbevétel, azt hiszem Attila azt írta nekem át. De azért, aki csak érdeklődik, vagy aki fiatal, ugye, mert itt az edukációról is szó van ebben a sorozatban, nekik hogy festenéd le a céget néhány mondatban? Hát jelen pillanatban 500 kollégával dolgozunk együtt, a nagyságrendileg stimmel az árbevétel. Ugye 3 fő profilunk van, ez a közúti áruszállítás, a raktározás és a személyszállítás. Ezen kívül pedig van egy közös tulajdonban lévő lányvállalatunk, a Best Pallet Kft., ahol raklapelemeket gyártunk, illetve készraklapokat, ott még egy 50-en dolgozunk. Én úgy érzem, hogy ez a felkészítés az átadásra a szülők által, ez egy bár tudatos dolog volt, de nagyon szépen óvatosan vezettek be benneteket. Volt bárhol, bármilyen pont, amikor azt mondták, hogy külső segítséget vesznek igénybe, coachot, trénert, bárkit, aki támogat benneteket? A coach, illetve a szervezetfejlesztésnek a támogatása az inkább az elmúlt időszakban volt jellemző, mikor már vállalatvezetésben is részt vettünk a testvéremmel együtt.
Tehát a legelőször, mikor így kifejezetten generációváltás témában coach segítségét is kértük, az így nagyjából 4-5 éve kezdődött el, és nem is feltétlenül az alapító generáció részéről merült fel erre az igény, hanem mikor egyébként is együtt dolgoztunk szervezetfejlesztőkkel, ők is igyekeztek felhívni a figyelmünket arra, hogy ha bár látják, hogy egyébként nagyjából helyes mederben tereljük a mi generációváltásunkat, azért érdemes néha szakemberek véleményét is kikérni, hiszen ők ugye rengeteg példával találkoznak a nagyvilágban és a gazdaság más szektoraiban is, és ezért a családi vállalkozásoknak van egy nagyon-nagyon hasonló dinamikája igazából minden egyéb területen is. Van, amikor a tesóval egy picit azért összedugjátok a fejeteket, és azt mondjátok, hogy itt már új szín kell, vagy valami új dolog kell már a KNV-nél, mert nyilván vannak ilyenek, azt lehet ez a vasárnapi ebédnél 4-esben, meg lehet 2-esben is, amikor előrukkoltok valamivel, és ha van ilyen, akkor mivel rukkoltok elő, vagy rukkoltatok elő az elmúlt időszakban? Mert az a logisztika, meg a szállítmány, az nem élt meg könnyű éveket az elmúlt időszakban. Hát nem, de igen, természetesen mi azért sokat gondolkodunk együtt a bátyámmal, úgyhogy az utóbbi 4-5 évben, ahogy mondtam is, mióta a vállalatvezetésben részt veszünk, azért nagyon sokat ötletelünk azon, hogy mik lehetnek a következő irányok, mi az a perspektíva, ami felé tartanunk kellene. Ami szerintem kifejezetten már a mi második generációs gondolkodásunknak volt köszönhető, az például, hogy kialakítsunk egy megfelelő felelős menedzsmentet, és a szervezetet is nagyjából struktúráljuk egy olyan formába, amivel már azért hatékonyabban lehet vezetni egy ekkora vállalkozást. Tekintve, hogy az utóbbi pár évben tényleg nagy fejlődésen mentünk keresztül, tehát ami azt illeti, az elmúlt 5 évben nagyjából megdupláztuk a létszámot, úgyhogy ehhez már abszolút szükség volt arra, hogy a döntéshozatal ne legyen annyira centralizált, mint az azt megelőző években, és hogy olyan emberekkel töltsünk fel kulcspozíciókat, akik adott esetben önállóan képesek is ezekre a döntéshozatalokra és a felelősségvállalásra. Hol tartottok most a folyamatban? Szülők már teljesen kivonultak, vagy még fogják a gyeplőt egy picit? Hát én azt szoktam mondani, hogy a generációváltás valójában soha nem fejeződik be, és nincs is egy ilyen kimondott kezdete és vége, és különösen szerintem a vége az, ami tart a végtelenbe, de nem is elvárható, hogy ők teljesen elzárkózzanak a vállalkozástól. Tehát jelen pillanatban egyébként ők egy 3 éve nem vesznek részt a menedzsment munkájában, de édesanyám több, édesapám kevesebb személyes jelenléttel részt vesz a vállalkozás életében, és az igazság, hogy nekünk is nagy szükségünk van arra a tapasztalatra, ami mögöttük van. Legyen szó műszaki területről, amiben az édesapám rendelkezik egy olyan tudással, amivel mi soha nem fogunk, úgyhogy az ő szakértelme azért nagyon jól tud jönni egy-egy beruházásnál, illetve a szerviznek az üzemeltetésével kapcsolatban, vagy szervezeti szempontból pedig az édesanyámtól azért lehet jó tanácsokat kérni. Illetve az elmúlt évben elindítottunk egy brand stratégiát, hogy egy kicsit megerősítsük a jelenlétünket a piacon, és ismertebbé tegyük a KNV-t, mint márkát, így a B2B. Szerethetőbb, és ugye ez is benne így van, ugye? Így van, ez is nagyon fontos. Barátságos, szerethetőbb. Így van, ami alapvetően megvan bennünk, csak fontos, hogy ezt kommunikáljuk is az ügyfelek és a minket körülvevő társadalom felé is. Tehát ő ebben is nagy szerepet vállal, és oroszlán részt abban, hogy ezek a marketing és PR folyamataink is megfelelően működjenek. Említetted, hogy megdupláztátok a létszámot az elmúlt pár évben. A generációváltás, mint olyat, nyilván látható vállalaton belül, de ezt kommunikáltátok egyébként valamilyen szinten a munkavállalók felé? Igen, természetesen. Azon a ponton, mikor már ügyvezetőként léptünk pozícióba, nyilván azt megelőzően is érezték már a kollégáink, hogy egyre nagyobb a felelősség rajtunk is. Előtte egyébként üzletágvezetői pozícióban dolgoztunk, a bátyám is és én is. Utána pedig minden egyes lépést, ami következő volt így a szervezeti stratégiában, azt kommunikáltuk először ugye a vezetők felé, utána pedig a teljes cégnek. Mondasz egy olyan pontot, ahol volt vita a generációk között? Amit komoly meccs volt, tényleg meccs volt. Amit azt mondtátok, ezt most már szerintünk így kell, én nem tudom, hogy volt-e, de hát ha szerintünk így kell, ők meg azt mondták, hogy ezt még talán most nem kéne. Egy nagy dobás, egy újítás, vagy bármi, egy telephely, egy hajtásváltoztatás, nem tudom, egy központ építése vagy beszerzés. Természetesen. Volt egy erős 2 évünk, tehát hogy nagyjából úgy tudnám azt az évet szemléltetni, hogy ott
ott, ott nőttünk fel a feladathoz, hogy megvívtuk pontosan ezeket a csatákat, és számtalan példát tudnék mondani, de talán ami leginkább jellemző, és így általánosságban igaz volt, az, hogy bennünk hogy óriási fejlődési motiváció van, hogy menjünk még tovább, szerezzünk még nagyobb ügyfeleket, és a legtöbb ilyen jellegű pozitív konfliktusunk, így kell, hogy fogalmazzak, az abból volt, hogy ők azért egy jóval konzervatívabb stratégiát követtek volna, ne szeressünk ekkora ügyfelet, kisebb volumenre pályázzunk, mi viszont abszolút azon voltunk, hogy minél többet, és hogy hogyan tudjuk azt megvalósítani, és hát eddig úgy néz ki, hogy működik a stratégia. András már ezt pedzegetett, téma egyáltalán a vasárnapi ebédnél a vállalkozás? Hogy tudjátok ez is divatos, a munka-magánélet egyensúlyát megőrizni családon belül? Egyre kevesebbet téma, ami annak köszönhető, hogy talán egyre profibban kezeljük így a munka és a magánélet egyensúlyát, már hogyha ez így egy vállalkozó esetében egyáltalán értelmezhető, de arra azért odafigyelünk, hogy a családi eseményeken már egyre kevésbé beszélgessünk erről. És ez annak is köszönhető egyébként, hogy ugye már egy vasárnapi ebédnél adott esetben nem csak cégben dolgozó, cégben érintett személyek ülnek. Tehát hát igen, vannak egyéb családtagok is nyilván. És azért erre már kellően odafigyelünk. Tehát ennek az volt a titka, hogy létre kellett hoznunk azokat a platformokat, amikor mi mindent át tudunk beszélni A-tól Z-ig. Ez egyébként egy ilyen családi tulajdonosi ülés, amit 2-3 havonta megtartunk, ez egy 2-3 óra hossza, amit rászánunk, mindent pontosan átbeszélünk, hogy mi hogy zajlik, mindenki felteheti a kérdéseit, és elmondhatja a véleményét, és akkor ezzel meg tudjuk azt akadályozni, hogy egyébként mikor 3 nappal később mondjuk van egy családi ebéd, akkor ne legyen, ne legyen téma. Mi most a legnagyobb kihívás a KNV előtt? Most már értjük, hogy a stratégia hogy módosult, most már látjuk, hogy a generációváltás tulajdonképpen végbe ment, bár soha nem ér véget, ezt szerintem nem bölcsen mondtad. Mi most a legnagyobb kihívás? Lennének tippjeim, vagy Attila meg biztos egész pontosan tudja, de nektek pont mi? Hát jelenleg a logisztikai piac az viszontagságos időket él, úgyhogy különösen amit a fuvarozásban érzékelünk, ott azért most nehéz a talpon maradás, és foggal körömmel küzdünk a már meglévő szerződéseinkért is, illetve azért is, hogy újakat tudjunk szerezni. Úgyhogy talán én most azt mondanám, hogy ebbe ölünk a legtöbb időt és energiát, hogy minél stabilabban tudjunk mozogni ezen a piacon. De egyébként az általánosságban vett kihívásunk az a fejlődés, és hogy merre fejlődjünk. Talán ez a leginkább a fejtörés. Tehát, hogy melyik láb? Igen, egyrészt, hogy az investálható anyagi forrásaink azok nyilvánvalóan korlátosak, és akkor jól meg kell gondolnunk, hogy melyik az a szolgáltatásunk, amit bővíteni szeretnénk. Adott esetben gondolkozzunk-e külföldi telephelyben, külföldi iroda alapításában, mert az is egyrészt anyagi forrásokat is leköt, másrészt figyelmet is a mi részünkről. Említetted a külföldi terjeszkedés esetleges lehetőségét. Egy ilyen fajsúlyú témában egyébként a szülők hogyan állnak ehhez a kérdéshez? Mert feltételezem, hogy azért ezt elsősorban testvéreddel próbálnátok meg, tehát bennetek van talán több drive, ha szabad ezt így mondani. Ehhez a szülők hogy állnak? Mert ez viszont már megint egy másik játéktér. Ugye pont Feri volt, Lajkó Ferenc volt az első adás vendége, és ugye a fuvarozás versenyképességének egyik kiemelt pontja az volt, hogy külföldi leányvállalatok alapításával, külföldi jelenlét megteremtésével ezzel lehet elindulni a fejlődés irányába, illetve ez lehet a záloga egyébként a versenyképességnek. De melyik égtáj? Az sem. Melyik égtáj, így ugye, van. Ezt is, az is változik itt percről helyzet, ugye ez is elhangzott. Igen. Így van, abszolút egyetértek vele, hogy ez egy nagy fejlődési pont és kitörési pont, hogy még tovább tudjon terjeszkedni a vállalkozás. Hát gyakorlatilag mi egyébként a nyugat-európai vonalban gondolkodnánk, ami pedig az alapítók hozzáállását tükrözi ebben a témában az, hogy ők abszolút támogatják ezt. Ez egyébként már egy régebben is szóban forgó téma volt. Ők ebben nem vágtak bele, de minket abszolút támogatnak abban, hogy igen, menjünk és csináljuk, és ők is nagyon örülnének. Egy generációtoknak a feladata lesz. Így van. Egy fél laikus kérdést megengedtek tőlem, aztán majd az a munkaerő az mindig szóba kerül. És ha már ez a szerethető és barátságos vállalatkép, ami fontos, és brandelni is kell, és ezt el kell jutatni mindenki. Nyilván a munkavállalkozó. Mi a legfontosabb most ahhoz, hogy legyen jó munkaerő, szakképzett, lojális,
tehetséges, jó munkaerő nálatok, mellettetek. Nagyon fontos, a megtartásban nagyon fontos az a légkör, amit adott esetben mi mondjuk biztosítani tudunk, legalábbis én ebben abszolút hiszek. Tehát nálunk akár menedzsment, akár szakértői, akár operatív pozícióban, tehát egy olyan környezethez csatlakozik az ember, ami tényleg egy támogató jellegű, megvan természetesen benne a teljesítményelvárás is, de mindezt emberséges módon kezelve. Abszolút egyetértek. Nyilván Magyarországon is a bér vezeti a toplistát, mint egyébként bármely más országban, viszont a munkáltatói brand az top 5-ös, tehát az a típusú hozzáállás, amit ugye egyébként te is említettél, ez a szerethetőség, a munka-magánélet egyensúlya, az, hogy legyen szakmai előrelépési lehetősége a kollégáknak, ez rendkívül fontos, és ez nem csak csalogató, hanem ez egy óriási megtartó erő. Abszolút. Úgyhogy teljes mértékben egyetértek. Én úgy gondolom, hogy a Logifresh mai epizódjában egy sikeres generációváltással kapcsolatos témát tudtunk boncolgatni. Én nagyon örülök, hogy itt voltál velünk, Bálint. Gratulálok talán részben egy picit intuitív oldalon megindított generációváltásnak, de egy nagyon tudatos és nagyon szép építkezésen vagytok túl. Gratulálunk, és további rengeteg sok szép évet és munkasikereket kívánunk. Meg külföldi lányvállalatokat, jó, meg legyen akkor terjeszkedés. Nagyon szépen köszönjük szépen. Varga Bálint volt itt velünk, a K&V ügyvezető tulajdonosa, Logifresh sorozat egy hónap múlva, Katkics Attilával, az SBS Konz alapító tulajdonosával. Köszönöm szépen, találkozunk egy hónap múlva. Köszönjük.